Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Szerintem mindenkinek van egy-két kedvenc egérmárkája, nekem egyértelműen ezek közé tartozik a VL Mouse. A cég az elmúlt években a magnézium ötvözetből készült egérházaival szerzett magának úgymond hírnevet, amelyek sokak számára etalonnak számítanak a könnyű egerek világába. Most azonban merészet húztak, és a megszokott magnézium helyett egy teljesen új kompozit műanyag házra álltak át. Hogy mi áll a döntés mögött, és hogy milyen lett a gyakorlatban a BizG, azt fogjuk megbeszélni ebbe a videóban. A BizG Medium egy elegáns fehér dobozban érkezett, amelynek a tetején a fehér színváltozat képe látható. A feliratok egy része nem meglepő módon kínai nyelven olvasható. A doboz felnyitva egy kartontálcán találjuk az általam rendelt fekete egeret, valamint a hozzá tartozó adóvevőt. A tálcát kiemelve alatta egy üdvözlőkártya és egy vékony falu kiegészítő doboz rejtőzik. A tartozékok terén ezúttal sem lehet panaszunk. A csomagban találunk egy USB kábelt, két szett griptépet, valamint többféle egértalpat is. A VL Mouse ezen a téren továbbra is az élmezőnybe tartozik, hiszen kevés gyártó kínál ennyi hasznos kiegészítőt már alapból a dobozban. Kezdjük a kábellel. A fekete szövetborítású vezeték kellően vékony és rugalmas ahhoz, hogy ne csak töltésre használjuk. Sok gyártó még ma is olyan kábeleket mellékel az egereihez, amelyek a merevségük miatt nehézkessé teszik a vezetékes használatot, a VL Mouse megoldása viszont teljesen jól használható, akár játékra is. Természetesen vezetékes módban a maximális 8000 Hz-es polling rate is elérhető lesz. A forma nem változott, ugyanazt kapjuk, mint a korábban nálam járt magnézium ötvözetű Beast modelleknél. De említhetném akár a csatornán korábban bemutatott Final Mouse Frostlordot, sőt az ATK F1 széria formája is erősen emlékeztet erre a kialakításra. A BizG továbbra is egy szimmetrikus kialakítású egér. A hátsó pupot nem tolja túlzottan hátra, ezért elsősorban karmos és újbegyes fogás kedvelők fogják értékelni ezt a formát, míg tenyeres fogásnál inkább a kisebb kezű felhasználóknak lehet majd ez az egér kényelmes. A forma egyik legnagyobb erőssége az a könnyed agilis érzet, amit használat közben nyújt. Gyors irányváltásoknál és apró célzáskorrekcióknál kifejezetten otthonosan mozog, ezért FPS játékokhoz továbbra is remek választás lesz majd ez a forma. A VL Mouse ezt az egeret alapvetően fekete és fehér színben kínálja, illetve elvileg létezik egy ezüst változat is, bár ezt én személy szerint még nem nagyon láttam elérhető készleten. Aki viszont unja az egyszínű megoldásokat, annak jó hír, hogy létezik egy valamivel drágább, limitált kiadás is, amelyben összesen 7 féle dizájn közül lehet majd választani. A széria 3 méretben érhető el, mini, medium és max, és nálam a középső medium verzió járt. Ez 122 mm hosszú, 62 mm széles és 37 mm magas, tehát egy kifejezetten kompakt egérről beszélünk. Ehhez a mérethez pedig nagyon alacsony tömeg társul, nálam talpakkal együtt 41 g-ot mutatott a mérleg. Ahogy azt korábban említettem, a VL Mouse ezúttal a magnézium ötvözet helyett egy mikrokristályos kompozit anyagra váltott, ami gyakorlatilag egy műanyag házat jelent. Ennek egyik legnagyobb előnye, hogy az egér ára így érezhetően kedvezőbb lett. A felület meglepően jól sikerült, tapadós, biztos fogást ad, és egyáltalán nem hat olcsónak. A ház összeszerelési minősége is rendben van, masszív érzetet kelt, nem recseg és nem ropog, akkor sem, ha erősebben megfogom vagy megnyomkodom. A fekete változaton ugyanakkor az új lenyomatok néha láthatóvá válnak, ez viszont inkább a felület sajátossága, mint minőségi probléma. Aki netán mégis csúszósnak érezné ezt a felületet, annak ott van a csomagban 2 szett kiváló minőségű griptép is, amelyek kifejezetten jó alternatívát jelentenek más cégek gyári megoldásához képest. A szenzor papíron nem változott, továbbra is a PixArt-Pro 3950HS került az egérbe, ugyanaz, mint amit például a nálam lévő VL Mouse Sword modellekben is láthatunk. Érdekesség viszont, hogy a valós használatban nálam más élményt adott ez az egér. A Sword esetében a Polarity egérpadomon időnként előfordul a jelvesztés, míg a BizG-nél ilyen problémát egyáltalán nem tapasztaltam. Az MCU viszont már a Nordic 54L15 lesz, ami papíron jobb energiahatékonyságot, így kedvezőbb üzemidőt is jelent a G széria esetében.
A kapcsolók is változtak, itt már a Keil Optical V2 switcheket kapjuk meg. Kattintás érzetre összességében jól sikerültek, inkább egy enyhén puhább karaktert hoznak, mint a nálam lévő VL-Mouse Sword Omron kapcsolói. A hangjuk közelről hallgatva egy enyhén fémes karaktert is mutat. A főgombok felülete erősen ívelt, ami jól vezeti az ujjat, viszont maga a gombmechanika lehetne egy fokkal határozottabban rögzített. Van egy minimális oldalirányi mozgás, ha megmozgatjuk őket. Valós használat közben ez nálam nem okozott problémát, viszont elképzelhető, hogy lesznek olyan felhasználók, akik érzékenyebbek az ilyenfajta holtjátékra. A két oldalsó gomb szépen kiemelkedik az egér oldalából, és a cég tervezői ezúttal egy kis távolságot is hagytak közöttük, ami segíti ugye az elkülönítést. A gomboknál minimális pretravel itt is jelen van, de ez nem zavaró mértékű, a kattintás érzet pedig összességében kifejezetten kellemes lett itt. A fekete görgő színben egyező gumiborítást kapott, amelynek mintázata kifejezetten jól sikerült és sokat dob az egér összképén. Az encoder továbbra is TTC Silver, ami egy finom, könnyedjárású megoldás. Ezt azok fogják kedvelni, akiknek a legtöbb gamer egér görgője túl erősen taktilis, vagy túl kattogós érzetű. A görgőgömb kattintása szintén a puhább karakterűek közé tartozik, a hangja pedig visszafogott és nem tolakodó. Az egér a már említett kábelen keresztül, illetve 2,4 GHz-es vezeték nélküli kapcsolaton keresztül is használható lesz a gyári adóvevővel. Ez az adóvevő egy fekete macska formát kapott, amelynek a szeme világít használat közben. A maximális 8000 Hz-es polling rate érték itt is elérhető, ugyanakkor egy kihagyott zicsernek érzem, hogy a világítás kizárólag dekorációs szerepet kapott, és nincs lehetőség arra, hogy akár az akkumulátor töltöttségét, akár a polling rate-et vizuálisan visszajelezze. A BeastG alja részben nyitott kialakítást kapott, és mindössze egy ki- és bekapcsológomb található rajta. Gyárilag 4 dockét került az egér aljára, amelynek minősége kifejezetten jó lett. Itt is ugyanazt tudom mondani, mint a griptépeknél, a VL-Mouse megoldásai az átlagos gyári talpakhoz képest kifejezetten jól sikerültek. Üvegpadon különösen szépen és simán csúsznak, sok konkurens megoldáshoz képest is kellemesebb érzetet adva. A dobozban emellett további talpak és dockétek is találhatóak, így érdemes kísérletezni velük, hogy mindenki megtalálja a számára ideális csúszásérzetet. A BeastG egy 300 mAh-órás aksit kapott, amelyet a már említett Nordic 54L15-ös vezérlőchip egészít ki. Ennek köszönhetően az egér több napos, akár hosszabb üzemidőre is képes egyetlen töltéssel. A töltöttségi szintről az egér elején elhelyezett állapotjelző LED ad majd visszajelzést. Általános használatnál, például böngészés vagy munka közben érdemes a polling rate értéket visszavenni, így tovább növelhető az üzemidő. Ezzel azonban részben át is értünk a VL-Mouse egerek egyik gyengébb pontjához. Sajnos továbbra sincs dedikált DPI vagy külön programozható extra gomb az egéren. Bár léteznek több gombos kombinációk a DPI vagy polling rate léptetésekre, ezek használata messze nem kényelmes a mindennapokban, és inkább olyan kerülő megoldásokra emlékeztetnek. A webes applikációban természetesen az előbb említett beállítások már sokkal kényelmesebben elérhetők lesznek. Lehetőség van profilok létrehozására, valamint olyan paraméterek finom hangolására, mint a load, DPI, sleep time és egyéb beállítások. Emellett a makrózás itt is támogatott. A szoftver tudását tekintve összességében egy átlagos szintet hoz, viszont a legnagyobb problémám vele továbbra is az, hogy kissé zsúfolt hatást kelt, és hiányzik belőle a profilváltás egérgombra történő kiosztásának lehetősége.
Az egeret a gyártó hivatalos oldaláról rendeltem, és házhoz szállítással együtt nagyjából $90 került. Nagyon tetszett az új bevonat, a forma, valamint a kifejezetten alacsony tömeg is. Pozitív meglepetés volt, hogy a csomag továbbra is rendkívül gazdag kiegészítőkben, és gyakorlatilag minden fontos tartozékot megkapunk hozzá. Külön öröm volt számomra, hogy üvegpadokon sem tapasztaltam semmilyen problémát a Beast G használata során. Ami viszont a jövőben fejlesztést igényel, az a főgombok oldalirányú holtjátéka, valamint a szoftver felülete és annak átláthatósága. Összességében a Beast G egy nagyon jó alternatívája a cég Beast modelljeinek, illetve a Final Mouse hasonló egereinek. De ha őszinte akarok lenni, akkor azért a piacon ott van például az ATK-nak az F1-es sorozata, ami szintén egy nagyon jó ajánlat tud lenni. Úgy gondolom, hogy ha a VL Mouse a könnyű műanyagházas egerek piacán úgymond maradandót akar alkotni, akkor mindenképpen foglalkoznia kell ennek az egérnek a főgombjaival, illetve egy kicsit a szoftvert is fejlesztenie kellene már végre. Most azonban megadnám a lehetőséget valaki másnak is, hogy kipróbálja ezt az egeret. Igen, sorsolás következik, a játékszabályok az szokásosak, mindössze annyit kérek, hogy lájkold ezt a videót, iratkozz fel, és hogyha tudsz, kövess be X-en. Ezek után már csak egyetlen egy dolgod lesz, beírni a VL Mouse Beast G szavakat, ebből tudni fogom, hogy te szeretnél részt venni a sorsoláson, amit július 20-án tartok meg. Ezúttal is csak a győztes kommentjére fogok válaszolni, akinek onnantól kezdve 48 órája lesz e-mailbe felvenni velem a kapcsolatot, ahol megbeszéljük majd a részleteket, hogy a nyereményét személyesen vagy postai úton szeretné átvenni. Ha az utóbbit választja, annak a költségeit ezúttal is én állom. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy tetszett. A folytatásban ismét egy egeres cég fog jönni, akik szintén úgymond a szívem csücskei. A Lamzu fog visszatérni egy új egérrel, ezt fogjuk nem sokára megnézni. Köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb is. Sziasztok!